Egyrészt munka, de nagyon jó munka. Másodszor is kicsit pontosítanálok, mert én nem szinkronszínész vagyok, hanem színházi és szinkronszínész is többek között, tehát univerzális minden szempontból. Válaszolva a kérdésedre, valóban megszerettem ezt a figurát, amikor megkaptuk talán 30 évvel ezelőtt, akkor még nem tudtuk, hogy ez a fantasztikus és jó értelemben vett őrület lesz belőle. A filmet nem tudom, hát nem az én tisztem, hogy hová soroljam, de azt hiszem, hogy minden idők talán 3 legnépszerűbb filmje között ott van, bár művészileg nyilván vannak, amelyek előre sorolhatók a film elé. Fordot én nagyon megkedveltem. Az elején nem volt nehéz vele menni, mert fiatal volt, én is fiatal voltam. És hát ez egy ilyen vagabund figura, amelyik vagabund érzés minden fiatal magáénak érzi. Te is, azt hiszem, Áron, igaz? Volt ilyen korszakom, igen. Úgyhogy én könnyen vettem az elején, aztán ahogy ment előre a sorozat, úgy fokozódott a tét. Most pedig már egészen magasan van, de ez a tét, illetve ez a felelősség, ez nem csak engem terhel, vagy jó értelemben nem csak engem nyom, hanem a sorozat készítőit. Nekem csak utánuk kell mennem, vagy hozzáadnom azt a... Bocsánat. Így beszélgettek, jó? Hát akkor... Muszáj volt, beleszólt a kis társam. Őt is tudnád szinkronizálni? Szerintem igen, ő mindent tud. Akárcsak a készítője, akinek ezúton is gratulálok. Igen, hát vele még természetesen későbbiekben beszélgetünk, és szimpati vendégünk lesz. Annyit még azért mesélnek, hogy emlékszel te egy 30 év távlatában arra, hogy talált rád ez a szeretet, hogy miért te lettél Harrison Ford? Mert hát lát, tehát nyilván van hasonlóság, de ez tulajdonképpen így kerül kiválasztásra, vagy mind múlik ez? Nyilván ilyen primér szempontok alapján indult a dolog, tehát hogy külső hasonlatosság valamelyest, hangi adottság, egyebek, és ugye aki engem erre kiválasztott, dr. Márkus Éva sajnos már nincsen közöttünk, nyilván a színészi kvalitásokat is figyelembe vette, hogy el tudja kísérni az ember, de ő se gondolhatta volna azt komolyan, hogy ilyen hosszú időre tervezünk, vagy terveztünk akkor. A másik, ami érdekes dolog, és esetedben abszolút megáll, és nem nyílt színű udvarlás az, amit én most mondok, hogy amikor eredeti hangokat nézek, vagy eredeti hanggal nézem mondjuk a Csillagok háborúját, vagy bármit, van, hogy csalódás nekem, hogy a színész eredeti hangja. Tehát, hogy vannak olyan karakterek, akik már nem élnek meg szerintem, és akkor nézzétek el nekem, hogy hazabeszélek, de hogy valahogy Harrison Ford eredeti hangja semmilyen emóciót nem indít el bennem, szemben az, amikor a te hangodon szólal meg, akkor az egy sokkal, ez a hazaérkeztünk, tehát egy kicsit nekem ilyen több, valahogy plusz tartalom jelenik meg ebben a dologban, és ez nem tudom mennyire gyakori, vagy mennyire ritka, de szerintem esetben teljesen tetten érhető, hogy ez egy jelenség, ez egy hivatalosan, hogy is mondjam, csak deklarált dolog, hogy vannak olyan magyar szinkronok, amik jobbak, mint az eredeti színész hang. A ti szakmátokban erről ti beszéltek, vagy van ez téma? Beszélünk meg otthon a hálószobában, saját magammal megbeszélem ezt a dolgot, de tagadhatatlan, sokan azon a véleményen vannak, hogy a magyar szinkron mienségéből fakadóan mi egyénenként is adott esetben jobbak, vagy adott esetben ugyanolyan jók, vagy adott esetben rosszabbak vagyunk, hát ki kiválasztja ki ezek közül, hogy melyik illik ránk. Nem könnyű dolog, mert akkor, amikor szinkronizálunk, akkor én mindig úgy állok a dologhoz, hogy egyrészt saját magamat beleadom a szerepbe. Itt pedig ugye könnyű volt a Harrison Ford, vagy bármelyik szerepét, az Indiana Jones-t is, ugye, amelyiket szintén én csinálom, hogy könnyű utána menni, mert mindig van benne egy kis humor, egy kis kacsintás az ő játékában, ami nekem is sajátom egyébként színészi játékban is, és ezt hozzáadva pedig azonos szinten tudjuk tartani a figurát, tehát nagyon a nézőknek kedves módon tudunk fogalmazni. Most nézzük meg egy bejátszást, ha nem bánod. 1984 karácsonya, azt hiszem az első Han Solo szinkron lesz ez.
nézzük meg közösen, hogy ez hogy sikerült. Han Solo vagyok, az 1000 éves sólyom kapitánya. Csuvi azt mondja, hogy fuvart keresnek az Alderaan rendszerben. Így igaz. Elég gyors a hajója? Hogy gyors-e? Nem hallottak még az 1000 éves sólyomról? Kellett volna? Birodalmi cirkálókat rázott le 1/26 másodperc alatt. Méghozzá nem holmi ócska teknőket, hanem az egész birodalmi flotta legmodernebb, szuperspéci űrhajóit. Ez csak elég gyors, öreg. Mi a rakomány? Csak utasok. Jó magam, a fiú, 2 droid, és semmi kérdezősködés. Mi az, itt forró lett a talaj? Mondjuk úgy, kerülni szeretnénk az érintkezést a birodalmiakkal. Hát, hogyha ez a dolog lényege, akkor többe kerül a műsor. 10 000 előre. 10 000? Ennyiért egy hajót is kapunk. Na és ki kormányozza el, öcsi? Te? Akár én is. Vagyok olyan jó pilóta, hogy el tudom. Semmi értelme, hogy... Előre 2000-et fizetünk, aztán 15-öt, ha ott vagyunk az Alderaanon. 17-et? Hát jó, részemről rendben van. Ha készen vannak, indulhatunk. 94-es dolog. 94-es. Ha jól látom, némi érdeklődést keltett a produkciója. Jól van. Leellenőrizzük. Nos kérem, hát 1984-ben Csernák János ilyen Han Solót nyugodtan meg lehet tapsolni. Azt te tudod, hogy miért kellett ezt 4 év alatt 3-szor szinkronizálni újra ezeket a dolgokat? Ennek mi az oka? 2-szer az egész trilógiát, ez is lesz majd bejátszásunk, mindjárt megmutatjuk, de előtte azért pár szóban. A technikai fejlődés. Tehát az adathordozóknak az a minőségi változása, amelyik azt indokolta, hogy mindig újabb és újabb produktumként, mindig jobb és jobb minőségben próbáljanak kiadni az utókornak, mert akkor már úgy kalibrálták, hogy az utókor is fogja tudni élvezni a filmet. Röviden a technikai okokkal magyaráznám. És akkor újra be kellett menni, újra odaállni a mikrofonhoz, ugyanazt is mondod? Helyen közben igen. Igen, vannak pici változtatások, de hát a szituációkból következően olyan nagy másságot nem lehetett, és nem is volt fontos belevinni. És gondolom úgy volt, hogy az első szinkron akkor az, mit tudom én, ennyi idő volt, a második már rövidebb, a harmadikat meg már csak így csípőből oda, nem? De, nem, mert én váltott idézőben lovakkal, rendezőkkel dolgoztam, akiknek mind abban a pillanatban fontos volt, hogy prompt jó minőségű munkát végezzenek, és minden alkalommal ugyanúgy megkínoztak. Egyébként, mint színész és mint szinkronszínész, az amikor egy ilyen science fiction film, és most nem feltétlenül a Csillagok háborújáról beszélek, de hogy például és olyan szavakat kell mondani, ilyen nem létező technikai kifejezéseket, amin az ember nyilván mondjuk egy kicsit kívülállóként így mosolyog meg röhög, akkor tehát ebből van ott poénkodás, van ez meg mi a úristen, amit mondanom kell, és akkor ez ilyen nagy, voltak röhögések mondjuk egy Star Wars szinkronizálás alatt? Persze, mindenki poénkodik részint, hogy a saját hangulatát feldobja, részint, hogy a kollégákkal egy olyan nexusba kerüljön, hogy könnyedben tudjon együtt dolgozni, tehát egy oldottsági szint alatt nem megy azért a dolog. Billy, na nézzük meg azt a bejátszást, amikor 4-szer ugyanazt a mondatot meghallgatjuk, ez 4 különböző szinkron, tehát itt lehet látni. Azt nem tudom, hogy a technikai fejlődés tetten érhető lesz-e, ezt majd lezsűrizzük, a közönség ezt eldönti, de ugyanazt a mondatot hallgassuk meg 4 különböző verzióban. Threepio, you tell that slimy piece of worm-ridden filth he'll get no such pleasure from us, right? Threepio, közöld légy szíves ezzel az ocsmány, büdös, férges nyálkazsákkal, hogy nem adjuk meg neki ezt az élvezetet. Igaz? Threepio, mondd meg annak a nyálkás szeméthegynek, hogy azt aztán ugyan leseti.
Igaz? Tripio! Mondd meg annak a nyálkás szeméthegynek, hogy azt aztán ugyan lesheti, amíg él. Igaz? Ugyanaz 4-szer. Azt hiszem Csaba volt az egyetlen és Csuvakka, aki hozták ugyanazt mind a 4-szer. Tehát, hogy ők teljesen tökéletesen tudták kopizni ezt a dolgot. Erre szokták mondani a szakmában, nem, hogy kis különbség, de mekkora differencia. Igen. Tehát körülbelül akkor ilyen különbségek voltak. Én nekem az utolsó variáció tetszett a legjobban, mert a végére elbizonytalanodik nagy hanggal mondja, és ez egyfajta egy mondaton belüli jellemábrázolás, amiről pont beszéltem az előbb. Így van, hogy ott egy kicsit megtörik a lendület a nagy kiállás, és akkor megerősíti magát a Csuvival, aki nagyon elszántan visszaigazol mindent, amit Han Solo csinál. Mi újság a 7. epizóddal? Mondhatsz te erről bármit? Hát mondhatnék bármit, mert senki nem tudná leellenőrizni, hogy való igazságot mondok-e. Nem, tehát mondta ezt neked de valaki, hogy figyelj János, ezt most aztán embernek nem mondhatod el, hogy meghalsz-e vagy nem. Vannak olyan mondataid benne, hogy viszlát, világ, és akkor egy hosszú szünet. Én már tudom, hogy mi történik benne nagyjában egész évben, de van egy bizonyos titoktartási szerződés az amerikai stúdióval, ami engem arra kötelez, hogy ne legyek fecsegő szájú. És Áron akárhogy kapacitál, én ezt nem fogom megtenni, mert nem tehetem meg. Tehát nem mondhatok semmit a sorozatról. Annyit tudok mondani, hogy remek lesz. Na jó, hát az a baj, hogy János ezzel kihúztad a gyufát, mert ha erről nem beszélsz, akkor jön a magánélet. Tehát, hogy ez vissza kell, hogy ezzel vágjak. Tehát, hogy figyelj, a következő helyzet. Harrison Ford, akárhogy is nézzük, ő egy női eszménykép. Tehát ő már bocsánat, férfi eszmény a nők számára, így értettem. Igen. Hányszor kellett neked Harrison Ford hangján beköszönnöd bizonyos pillanatokban, bizonyos szituációkban, hogy János, mondd még egyszer azt, hogy 17 000, akkor 17 000. Tehát, hogy én nem tudom, hogy mire gondolsz. Nyilván használod, nem használod, de használod. Mondd, hogy igen. Vagy az igazat mond, tudod, hogy mondd az igazat. Régen használtam, igen. Na jó, elfogadjuk. Na jó. Oké. Hát nekem hagyj mondjak egy kis bulvárt, akkor nem ide tartozik, de a Liptai Klaudiával ugye együtt dolgoztam, és nagyon jó barátok lettünk, és ő elmesélte, hogy hát ő sokszor kérte az urától Shrekket, amikor épp úgy voltak. És ízlések és pofonok. Hatalmas élmény volt Shrekkel egy ágyban. És hát így gondoltam, hogy... Ez nem tudsz mit hozzátenni, oké, értem. Nem, de ez nagyon jó volt. Nem csak nyugtass meg, hogy néhány magyar hölgy azért hozzájutott Han Solohoz hasonló környezetben, de erre akkor nem fogadlak többet a dologa. Nos, ha hihetünk a sztorinak, akkor ugye ez a minden évben egy film, vagy legalábbis így ezt kaptunk egy ilyen belengetett dolgot, hogy ez egy újabb sorozat, ez még megy tovább évekig. Most már ez egy kényszerűség rajtad, ha tetszik, ha nem, most már te vagy Han Solo, és... Én előnyben vagyok a Forddal szemben, mert én 10 évvel vagyok nála fiatalabb. Tehát ő dolgozhat akármennyit, én tudom követni. És kedved is van? Nagyon, igen. Hát ha az Indiánát folytatják, akkor szintén tovább megyünk, és az amerikaiakat ismerve muszáj valami komoly minőségi dolgot letenni az asztalra. Én szerintem a kristálykoponyák után feltétlenül. Így van. Tehát... Én szerintem a humor, mint olyan, nagyon fel fog benne, nem Buster Keaton-i magasságokba, de azért fel fog benne fejlődni. Megnézed a filmet? Mármint, hogy nyilván megnézed, vagy nem, ez egyértelmű egyáltalán? Újra kérdezem, megnézed a filmet? Igen, szeretném, ugyanis mi, ahogy szinkronizáljuk ott, én nem kapok teljes képet. Tehát nekem is a film egy premier izgalmat és egy nagyszerű élményt fog jelenteni. Én is nagyon várom december 18-ai évfélt. És ott leszel akkor nem tudok ott lenni egyéb okból kifolyólag, de mindenféleképpen megnézem moziban is, és hát otthon is. Tehát nem azért, mert hogy saját magamat hallgassam, hanem mert ez a képi világ és ez a fajta megteremtett kult dolog, ez nagyon közel áll hozzám is, és a hatásáról én sem tudom kivonni magamat.
Meg hát gondolom kíváncsi vagy arra is, hogy bizonyos mondatokat kinek mondtál. Mert hogy bizonyos tekercseken az sincs rajta, hogy ezt kinek mondod, csak... Nagyon ravasz vagy. Igen. Nagyon. Mondd azt, hogy és most meghalsz. Jó, és most meghalsz, de hogy kinek, azt majd meglátjuk december 18-án. Nagyon szépen köszönjük, hogy itt voltál, és gratulálunk, és alig várjuk a bemutatót. Csernák János, hölgyeim és uraim!